Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, örülök, hogy itt vagytok, illetve üdvözlöm azokat, akik utólag fogják megnézni ezt a streamet. Szia Cycle, szia Koni, üdvözöllek benneteket is, mi újság, hogy vagytok srácok? Örülök, hogy már itt is vagytok, és akkor most megnézzük a Kingdom Come Deliverance, kicsit tudom mondani sajnos. Ezzel már konzolon és PC-n már sokat szemeztem ezzel a játékkal, de valahogy úgy voltam vele, hogy nem vettem meg sosem. Aztán most nem olyan rég megjelent Nintendo Switchre is, és hát elég borsós áron jelent meg, de úgy voltam, hogy megkockáztatom és megveszem, mert elég jókat hallottam róla. Úgyhogy szeretnék most akkor egy új játékot kezdeni, és egyből a mély vízzel kezdenék, úgyhogy hardcore módon elindítjuk a gémet, és meglátjuk, hogy mi lesz. Na, itt két negatív perket kell választanom. Legyenek a rémálmok. Shakes, remegés. Na, legyen a remegés. És akkor continue. Szia Wolf, hali, mi a helyzet? Halidek, tudod, egy farkas mindig figyel. Na, és ez amúgy megnyugtató. Ezt kicsit olyan fenyegetően írtad amúgy, de megmondom őszintén, számomra ez megnyugtató inkább. Szia Viktor! Hali, mi újság, hogy vagytok? Tehát valamikor a korai 15. században játszódik a történet, a Szent Római Birodalom, és Ungari is szóba kerül. De jó! King Sigismund, az kicsoda? Jaj, de jó, hát akkor van egy kis magyar vonulat is a játékban. Nagyon jó. De igazából az egész Közép-Európára lehet. Rámondhatom, hogy ebben az időben én egész Közép-Európa így festek. De jó kis időszak volt. Remélem nem farmán voltam abban az időben. Most jobb esetleg? Várjál. Most jobb esetleg? De kár, hogy recseget, nekem nem recseget, bakker. Most jobb esetleg? Az igen, van baj, akkor bőven jó van. Látom, halk is vagyok, recseg is a hang. Most állítottam rajta, úgyhogy légy mondjátok, hogy most változott-e valamit, vagy ugyanolyan szar. Írja Viktor, hú, jobb. Na, jól van, örülök akkor. Wolf írja sokkal, jaj, de jó. Na, megnyugodtam akkor, köszi. Bocsi srácok, nem direkt volt. Nem direkt volt ez a genyóság. Csak hát itt a hányrendszer, annyiféle beállítási mód van. Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. Ajaj. This hour? Harry, baj lesz ebből. Most csak annyi, hogy halk, akkor picit hangosabbra veszem. Picit hangosabbra veszem. Így, és akkor most elvileg ugyanolyan hangos, mint az én hangom. Talán picit halkabb csak. Úgy elvileg most jónak kéne lennie. Még mindig recseg, írja Koni. Az nem jó. Az a baj, azt nem tudom most, ez mi lehet akkor a recsegés maga, mert én annyira nem hallom. Hát akkor lehet nem fogom erőltetni a Nintendo Switch-es streameket, mert nem az igazi sajnos. Pedig én akarnám. Get up or I'll come get you up, you slugabed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Viktoria, tesztelted, hogy jó a hallásunk. Ja.
Have you Ez csak been... egy teszt volt, hogy figyeltek-e, Oh, igen. Henry. De szerencsére How figyeltek. many times Nagyon have I told you örülök. about Oh, fighting? it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. Na jó van, I örülök, just hogyha nem scratched olyan myself, vészes. is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. Szia, Síló! Láttalak téged is amúgy, bocs, hogy nem köszöntem. Csak itt meg akartam oldani gyorsan a hangot, amennyire tudtam. Igen, itt szerintem maga a PC sem elég erős már ehhez a technikához. Úgyhogy, hát fejlesztenem kell még ezt a Fine rendszert state you're in sajnos. this morning. What on earth did you get up to last night? Siló kérdezi, miről szól a game. Jó kérdés. Pontosan nem tudom, annyit tudok, hogy ez egy ilyen lovakorba játszódó RPG, és körülbelül ennyi, amit tudok róla. Már az, hogy ilyen survival elemek vannak benne, már nekem ez is új. De most éppen RPG, úgy látom, hogy RPG elemek vannak a játékban, ugyanis párbeszéd alapján dönthetjük el, hogy mit fejlesztünk, a speech-et, az agility-t, a vitality-t, vagy a strength-et. Jó, hát akkor strength-et. Úgyhogy igen, a izébe voltunk. I was sweating in the forge all day yesterday, and then I was Üsbe helping vagy a Fritz and Matthew francnak with some hívják errands. ezt. So I'd say I have a Döntödébe. right to be a bit tired. Well, I've got a Aha, feeling és there's akkor az something you're not strength már telling me. fejlődött is. And it's connected with that scratch Ezek elég on your erőteljesen hand. RPG That elemek, suspicious tök jól looking megoldva. character with a sword who turned up in town recently. Aha, és akkor megint csak a vitality-t is növeljük, hogy Biancával voltunk. Bedobjuk ezt I was is. with Bianca. Do you want a blow-by-blow account of everything we did? What's this, an interrogation? All right, all right. Sorry, son. It's just that I worry about you. Thanks, Ma, but I'm not 4 years old. I know, Hal. You've grown up in front of my eyes. It's hard to get used to it. Ja, éhes vagyok, az biztos. Jó, kérdezzük meg, hogy kell a segítség, Do you need me to do anything? legyünk Ma? jó gyerekek. Ah, you're a good lad. But I'm fine. It's your father needs helping with that sword. Akkor Fatának kell segíteni, jó? Akkor miért? Mérges rám? Kérdezzük Father angry meg. with me for sleeping late. He's not happy. Yesterday you promised him you'd help finish that sword for Sir Radzig. He's not as young as he was. And you know how his joints pain him. He's too proud to complain, but he needs your help, Henry. I know. Don't worry, Ma. Of course I'll help him. Good. He always says his knees ache when there's a storm coming. I hope they're wrong this time. It's looking like such a nice day. Na, az király. Közben ott tartottunk, hogy... de lemaradtam a chatről. Tehát ott tartottunk, hogy miről szól a game, Siló kérdezi, arra válaszoltam nagyjából, igen. Babi néniről és a Bauxit főzelékéről egyelőre, ezt Viktor írta, ez így van, egyelőre erről szól. Siló írja, ilyen sztoris gémekben érdemes a beszédet elsősorban, mint például a Falloutban. Igen, valóban. Rá kell fókuszálni a beszédre ezeknél a gémeknél. Viktor, én azt hittem, hogy arról szól, hogy Deck hogyan nőtt fel a Dragon's Dogma szintjéhez. Aha, hát ja, végül is mondhatjuk. Mondjuk te szó nélkül szétgyaksz mindenkit az útban, írja Siló. Igen, én ez a fajta vagyok általában, de lehet, hogy most váltani kell, mert ez a játékban lehet, ez nem fog menni ez a stílus. Tegnap brazil szúnyogcsípéses csajt nem semmi felülmúlni. Ja igen, hát igen, ahhoz azért az elég komoly, olyan magasra rakta a mércét. Úgyhogy gondolkodtam is, hogy a Street Fighter legyen, vagy ez, de inkább emellett döntöttem, hogy változatos legyen a csatorna. De a Street Fightert is meg fogjuk nézni hamarosan. Tehát, éhes vagyok, Can I get nézzük, hol something van to eat? kaja. I left some breakfast on the table. Help yourself. Na, akkor van kaja. Haverjaimról nem kérdezek most, ezt egyelőre pattintsuk arrébb. Na, hol az asztal? Hol a kaja? Itt van az asztal. Ott az alma. Ennyi? Jó, van még itt.
Csak leülni lehet, leülni nem akarok. Ott a kenyér is. Nagyon jó. Hoppá, nem erre megyünk, erre megyünk. Tehát megyünk akkor Fatterhoz. Tök jól meg van csinálva a game. Tehát hardcore módban vagyunk, a mentés. Itt nincs autómentés. Csak akkor ment, hogy játék, hogyha iszunk ilyen CVR snapst, az fasza. Ezt mondjuk jó tudni. Vagy ha alszunk az ágyban, illetve ha a fürdőházban, ki tudja mit csinálunk, oké? Mappen Navigation, Harry pozícióját nem mutatja a térkép, de jó. Oké. Fast travel not possible in a hardcore mód. Köszönjük. Akkor gyors utazást is felejtsük el. Survivor race. Tehát igen, van élet, van stamina, van jelző. Hál' Istennek. Amit láthatunk játék közben. Az alvás a legjobb ezeknek a föltöltésére. Illetve van Health Potion, kaja. Ne. Ezt szemben nem fogja csinálni. Beszarok, hogy elszállt az egész. Ne, megőrülök. Hát nem, srácok, én hiába akarom ezt. Nem megy. Ez a Nintendo Switch ez nem akarja az igazságot. Ez most úgy elszállt. De nem értem miért, mert a izé meg működik. Maga a Capture Card az működik, de a képet most nem adja be a... Na mindjárt kipróbálok valamit. Hát le tényleg siló halad, én is fázom, mert kínomba röhögök. Na mindjárt kitalálunk valamit azért. Azt mondja, hogy aha, valami van, ugye? Valami történt. Ezt ide kihúzzuk, nagyon jó. Várja, lehet nem lesz jó, de most megpróbálok egy olyat, hogy ezt így. Jó, és most megint nem lesz jó. De már jobb egy fokkal. Picsá, most eltűnt mindenki. Jó. Na most én tűntem el, de azt leszarom. Na, itt vagyok én is. Na, akkor nagyjából ugyanott vagyunk, ugye? Csak most nincs hang a játéknak. Na, ezt is visszamondja, megoldjuk. Halló, halló, játékhang. Működik? Jó. Na, elvileg akkor most jónak kéne lennie, csak lehet, hogy rohadt baromi halk lesz. Na, írja Siron, erőltess, de muszáj erőltetni, nem szabad feladni sose. Figyelj, hogyha én életemben nem erőltettem volna semmit, akkor még mindig az utcán laknék. Úgyhogy muszáj erőltetni a dolgokat. Nem lehet csak úgy. Na, hol tartottunk? Tehát, túlélés. Kaja, igen. Viszont ezek a hatások nem tartanak túl sokáig a hardcore módban. Nagyon jó. Tehát gondoskodni kell folyamatosan, hogy legyen kaja nálunk. Jó. Money and equipment. Mi van? Ezt nem is értem. Lényeg az, hogy tönkre mennek a dolgok az equipamentbe, illetve a kereskedés is úgy látom, hogy az úgy van megoldva, hogy nekünk ne legyen szerencsés. Ennyit tudtam. Na, a kombat, a harc. A párbajok realisztikusak. Mindig kockázatos a harc, nagyon jó.
Jó, figyelni kell az ellenség mozgását, és blokk és dodge is folyamatosan kell használni, a blokkolást és a dodgeolást is. Baró. Jó. Na. Muter ott takarít. Hol van Fater? Ott van a izé. Kovács műhely. Úgyhogy akkor nézzük meg, mit kell neki segítenünk. Grindstone-t föl is fedeztük. Come here, I need your help. Oké, Fater, itt vagyok. At Mondjad, mi least kell, you're up, Fater. that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? Hol figyelj, tudom, I'm neked running a out of technológia a charcoal. legfőbb bosszod. Run to Amúgy the igen, de market and tényleg buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. mindig túl sokra vágyom, meg túl Yeah, sokat that's the other szeretnék. thing. Kunesh still owes me for Aztán an sokszor axe, a összeroppan a hammer, dolog. and the nails I sold him a month ago. Na, Not mi to van? mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? That drunkard? That'll be fun. És nem Well, értettem you're a big lad vásárolnunkkal? now. I'm sure you can manage. If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure I'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the crossguard for Sir Radzig's sword, which I had engraved in Sasau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, crossguard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I Erre know most you'll be figyelni going kellett there volna, hogy mit anyway kell to see that bevásárolni. bird of yours. Mindegy, csak lesz But make valami. sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Viktor kérdezi, hogy itt is lehet a Her name farkasokat is ölni. Bianca. Fogalmam sincs. Nagyon Right, nem tudok so semmit make a sure játékról. Bianca draws me a nice cool Úgy one. voltam vele, hogy itt Run along veletek, now, work won't veletek wait. együtt kipróbálom. Aztán megnézzük együtt, hogy milyen. Úgyhogy nem nagyon tudok. Hát van, miket kell venni. Na jó van, hát ez nem lesz egyszerű. I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Kezdek éhes lenni, de most meg ez nem kell egybe lenni szerintem. A térkép nem tudom miért ezt jelzi, és ez az indikátor. De nézzük, hát ha előbb dolgozni kell. Aha. Hát itt nem nagyon van mit csinálni. Jó. Nem is tudok lapozni semmi, akkor ez ennyi volt. Igen, azt mondta, hogy a térkép nem nagyon jelzi Henrynek a helyzetét. De hol van a térkép gomb? Melyik gomb hívja elő a térképet? Azt is mix. Jaj, hogy itt aztán itt üt is a Henry nekünk. Ugrani is tud, lovat hívni is tud. Vagy fütyülni, mondjuk úgy inkább. És más egyelőre nem tud. Jó, hát nekem ez így most fura, hogy ezt a malomkövet jelzi, hogy itt csináljunk valamit, de hát itt nem tudom még. Úgyhogy el kell mennünk beszeretni dolgokat, gondolom. Inventory se tudom, hogy előhívni még. Úgyhogy ez így eléggé faja. Az éhség az elég komolyan megy. Nincs is, de itt még vannak gombok. Aha, itt a térkép, tessék. Elég jól jelzi, hogy miket kell csinálnunk. Aha, itt a kastélyba föl kell kapnunk a crossguardot, és itt van a többi feladat, amit csinálnunk kell, és itt még van valami extra kérdőjel, azt is megnézzük. Unexplored place, jó. Eddig a játék nekem tetszik, annak ellenére, hogy Nintendo Switch-es kivitelezésben a grafika azért hagy némi kívánnivalót maga után, de ha jobban belegondolunk, hogy mobilok mennyivel erősebb rendszerrel rendelkeznek, és hasonló game se nagyon van. De majd mindjárt már jobban megnézzük, hogy mekkora tartalom van a játékban. Igen, ide szeretnék bemenni. Bocs, nem engednek be. Faszki van. Nem olyan egyszerű az, ahogy én ezt kitaláltam. Na, azt ott tartottunk, hogy sokkal szebb lett a hangír, Viktor. Na, az viszont jó.
How are you? Az viszont jó hír. Father sent me. We're forging a sword for Sir Radzig, and the Chamberlain has the crossguard and pommel. Father had them engraved in Viktor csak azt Sasau. lep meg, hogy nem ez volt az első Right. kérésed, írja They're Wolf. here. Ja, The igen, Chamberlain gave igen. them to us for you. We looked them over. Beautiful work. I've Írja never seen Viktor, tegnap anything Witcherbe so vérfarkassal etettem meg a I can't wait to kusát. see the sword. Az kemény, Just akkor make sure you megtartod didn't az botch it. átkot viszont. When did I ever botch anything? Silo, ide ne erőltesd. Where shall Nem I baj, start? Gyori gép már nyikorog. Ah, Amúgy igen, shut up and sajnos a give me what gépem I az nem want, or nagyon kick your bírja ass this ezt a evening. dolgot. Right Úgyhogy away, your lordship. pár hónap múlva be kell fektetnem egy új gépbe. Úgy érzem. Addig még szenvedünk, meg Magnificent. addig inkább a Shame I can't keep Playstation-t the sword fogom for myself. erőltetni, meg a PC-s Well, I better go streameket, if we're mert to get azok the job done mennek, by this evening. Godspeed. See you és later in utána the egy jó tavern. gépre Certainly befetszelök, és After utána today's jöhetnek. work, the ale might even be Még on be me. kéne vennem egy iPhone-t is, és akkor a mobil gémek is mehetnének. Igazából tényleg csak egy iPhone lenne most az akadálya. Ha lenne egy jó kis iPhone-om, akkor nagyon jó kis streameket tudnék csinálni mobil játékokról is. De ezzel az Android rendszerrel ez most már kezd nagyon háttérbe szorulni a streaming szempontjából. Jaj, nem figyeltem, miért nem tudunk bemenni. A picsáma, miért nem figyelek oda. Kurva élet. Na mindegy, menjünk akkor a többihez, aztán majd visszajövök max. Hogyha nem oldódik meg ez a probléma magától. Hogy tudja, látszik, hogy te is sokat. Igen, hát igen, én is sokat játszottam a Witcherrel valóban. De hát igen, akkor megtörted az átkat legalább. Hát nekem pontosan, az múltkor néztem a PS-en, és nekem 1414 órán van a Witcher 3-ba. Csak PS4-en. Úgyhogy az egy kicsit erős volt, hogy minél megláttam. Na akkor az új talódalma lesz, kérdezi Viktor. Hát előfordulhat, igen. Csalódtál az Androidban? Nem azt mondanám, hogy csalódtam, mert nem csalódtam benne. Csupán csak... Hát most, ahogy megnézem az új Androidokat, meg az új iPhone-okat, azért jobbak az iPhone-ok játék szempontjából. És nekem meg tudjátok, hogy mindig is ez volt a szempont egy telefonnál is. Meg igazából a PC-nél is, meg konzol az meg alapban játékról szól, de nekem mindig is a játék volt az elsődleges szempont, hogy azok hogy futnak egy adott készüléken. Úgyhogy mindig ez alapján választottam. Úgyhogy telefont is ez alapján választok, és hát eddig az Android azért volt jobb, mert a nyitott rendszer miatt hozzáfértem a beta játékokhoz, és tudtam tesztelni őket. Ez volt az egyetlen egy előnye, most már valahogy nem érzem ezt akkora nagy előnynek, mint pár évvel ezelőtt. Most már sokkal nagyobb előnynek érezném azt, hogy szépen és tökéletesen futnak a játékok. Azt sokkal nagyobb előnynek érezném, erre viszont az iPhone képes. Arról nem is beszélve amúgy, hogy azért a Switch játékok és az iPhone játékok között sokkal több az átfedés, mint az Android játékok között. Ebből azt értem, hogy ami Nintendo Switch-en található játék, az sokkal több van abból az Apple áruházban, és sokkal kevesebb van az Android áruházban. Valahogy az Apple rendszer sokkal jobban tudja futatni a Nintendo Switch-es játékokat, mint az Android. Valószínűleg pont az árt rendszernek köszönhető ez. Na, menjünk közben, mert itt a nagy beszélgetésben is csak itt mászkálgattam a faluba. És közben kezdek éhes lenni, tényleg nézzük meg a izét. Aha, itt van egy alma, meg itt van egy bread. Na, egy almát toljunk be. Hogy kell? Aha, most megettem egyet, megeszem még egyet. Vagy kettőt, igen, megettem, és most hát egy kicsit menj csak le az éhségem. No, I don't think so. Thanks. Suit yourself. Hail to the... Have you recovered from yesterday's great wound? Ezek a haverjaim amúgy. Except Mother Szerintem. noticed and had a word or two to say about it. No mother's happy when a son starts to take an interest in swords. Where there's weapons, there's death. The question is, what do you want? I don't want to rot in this hole Wolf forever. ide, akkor az almasztal I egy feel like I utalás belong volt? here. I want to Igen, live and see the abszolút. world. The world's a Te nagyon dangerous jól place and I olvasol need to know sorok how to között, protect Wolf. myself. Bizony, bizony. Spoken like a man. Ez egy nagyon nagy And as utalás it volt, happens, today's your de last chance. kiszúrtad. I have to Vagy leave. szép volt. So,
Are you ready to get stuck in? Victory Rate-értek, nekem is ez lesz az új telom. Yes? És stabil, ami nagyon jó, és All stabilak right, az I'll wait almatalok, on the igen. ground by the sheepfold as usual. De ha már alma, akkor tudod melyik körte nem. Na melyik körte nem? Na most pedig harcolni fogunk? Tutoriál lesz, harc tutoriál. Jó, nézzük meg. Kíváncsi vagyok. Na szóval azért nekem tetszik a játék. Tény az, hogy így azért tévére kirakva nem olyan szép, mint a maga a Switch készülékén, kijelzőjén. De azért szerintem nagy dolog, hogy ilyen játékok is egész tűrhető grafikával futnak Switchen. Például én ezt most konzolra nem venném meg PS5-re, mert azért PS5-en most ott a Dragon's Dogma, Tekken, Outcast New Beginning, rengeteg játék van most nekem PS-en, most egy ilyennel nem állok neki játszani. Viszont Switchen azért nincs olyan sok az ilyen jellegű játékokból. Jó, a legnagyobb címek azért ott vannak, a Witcher 3, meg a Skyrim, de meg a Dragon's Dogma 1 is ott van. De attól függetlenül azért azokat a játékokat mind játszottam más konzolokon, ezt viszont nem, úgyhogy akkor legyen ez. So, can we get started? We can. Good. And since today's the last time we'll be seeing each other, you can show me everything I've taught you so far. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Meg ha megnézed, az Android telók drágábbak, mint egy Apple teló. Tényleg? Keep Na moving. hát ezt mondjuk nem vettem még észre. De mi most egy új Samsung mondjuk drágább, mint egy... Hogy kell vágni? All right. Now try to hit me. You have to put your weight into your attack. If you just fiddle around, you'll get nowhere. Try slashing from different elég sides. fura. Unpredictability is the key. Never repeat yourself. Ez elég fura, ezt nem igazán értem. Aha. Very good. Good. Nice. Now you're getting it. Now you're getting it. Good. The point of the blade is for stabbing. Try it a few times. Jó. Hogy kell védekezni? Melyik az R? Na, ez. Vígatak. Not bad. Very good. Fine. Good. Hát nem Let's try egyszerű ez a something else. harcrendszer. One strike, I can fend off without a sweat. But if you chain your strikes, I'll have a much harder time. As soon as you land one blow, Melyik az az follow it with Ubisoftos another. játék? A For Honor talán? Abba kell valahogy így harcolni. Nice. Nice. El is fárad a karakter. All right. Kész? Vége? Hát ezzel nem tanultam harcolni, nem úgy That's enough. érzem. Úgy legyőznek bárkit I is. don't know about you, but I'm tired and That's one. thirsty. Remember though, train hard. No one becomes a master swordsman overnight. You have to work and work. And the main thing is to use what you've learned in real combat. There's nothing better than experience, believe me. Jó, köszönjük. Hiszünk neked. Sokat kell edzenünk, az a lényeg. God be with you, Henry. Ez a következő, akivel God be with you. dumálunk el. Az új Samsung kerek 700 000 forint. Az igen, annak komoly ára van. Az tényleg durva.
Most érted, a 700 000 forintból veszel egy PS5-öt, meg veszel hozzá egy fasz a tévét, érted? Tehát ez most már annyira szinten nem éri meg játékért ilyen telefont venni, csak akkor meg miért vesz az ember ilyen telefont? Tehát mi az, ami kihasználja a képességeit egy ilyen készüléknek? Tényleg annyira semmi értelme. Mennyit kéne? Az összeset? Legyen az összes. Hogy tudok fizetni és menni? De most eladom a dolgokat, várjál, a kenyeret nem akarom eladni. Büdös francba, akkor vissza az egész. És milyen tudok a basketba átmenni? Na, fussunk neki még egyszer. God be with you. Tehát akkor... Hát, ha én ezt érteném... Kaják nem értem. És hogy kell fizetni? Beszarok. Na. Végre sikerült átmenni ide, oké. Na, igen. De most nem vissza akarom, hanem ki akarom fizetni. És pontot nem látom ezért. Azt mondja, megnézem, hogy melyik gombál. Close to deal. Oké. Akkor vissza. Jó, mindjárt visszajön a kép. Hát nincs elég pénzem, jó, akkor visszaadunk egy 20-at. Egy 30-at. Na. El sincs pénzünk? A fasz. Akkor még egy 10-et. Azt hittem, hogy tudunk venni legalább akkor egyet. Hát akkor nem tudunk venni. Most miért nem áll vissza a kép? Szia Warzone! Örülök, hogy itt vagy. Mi újság? Mizu? Pillanat, bocsáskodszol. Jaj, lehet, be fogom fejezni. Ez az. Switch streameket, mert nem úgy működik, ahogy szeretném. Na. Pedig ezzel a csávval valamit csinálni kell, azt tuti.
Can we do something about the price? Naturally. I'm finished. This is going nowhere. Elbasztam, de lehet izélni akkor. Alkudozni. Kicsit összetettebb a játék. Mint kapcsolni meg 5-5. Let's have a word about the price. Naturally. És nincs elég pénzem semmihez. Hát akkor ide később kell visszajönni. Nézzünk el ide a C helyhez, ami valahol erre van. Na, ott tartottunk, hogy Warzone beköszön. Szia Warzone, mi újság? És Viktor írja, szia Warzone, neked is Almatelód van, és arra fogok váltani, te csak jókat írtál róla. Warzone írja, igen, iPhone-t használok egy ideje, de mellette megvan a régi androidos telefonom is, ami iPhone-on nincs, ezt meg tudjam nézni. Milyenre szeretnél váltani? Kérdezi Warzone. Szia Manó! Örülök, hogy itt vagy. Mi a pálya? Itt kérlek szépen minden okés. És megnézem ezt a gémet, aztán valamikor tervezem majd folytatni a Fallout streamet. God be with you, Kunesh. What do you want? My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. You know you owe father for a lot more than just the axe and hammer. If he went to the bailiff about it, you'd be in deep water. At least pay for the tools if you can't pay for everything. I told you I have no coin, you bastard. Get the hell out of here, or I'll use the axe on you. I must have misheard you. Ezt nem hiszem el. Na, But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me, would you? You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Goodbye. Na és milyen a Fallout, Manó? Azt a gyomros sem küldött. De jó meg van csinálva a bunyó. Well landed! Milyen leüt. Le is ütött. You had it coming, you pup. And your old man can fuck off too. Na jó, akkor más úton kell szereznünk. Szerszámokat lopni nem lehet? Hát nem nagyon látok. A locked chest.
I'll need a lockpick to get into that. Fritz Oh. might have one. Lockpicket kell szereznünk. Megeszem a kajáját. Az mekkora. Bölcső vagy micsoda? Kicsit fura, hogy így el van kerítve a gyereknek a helyen. De lehet, hogy valami házi állatot tartanak itt. Jó, hát akkor... I feel quite hungry. Lockpicket kell szerezni mindenképp. Írja Warzone, Switchen is elég vállalhatóan néz ki a game. Igen, amúgy nekem is kifejezetten tetszik. Így kirakva nagy tévére amúgy nem az igazi, de maga a Switch kijelzőjén jól néz ki és teljesen vállalható. Én sokkal rosszabbra számítottam. Megmondom a frankót. Jó, hát akkor nem nagyon sikerült még egyelőre semmit se intézni. Én most visszamegyek akkor Mutárhoz szerintem elsírni, hogy mi van. Nem igazán jöttek össze a dolgok. I'm hurt. Won't stop bleeding. Oh, now, stop squealing like a baby and show me that. Good as new. You ought to learn to do that yourself. Thanks, Ma. Manó Irene 76-ot tolom, és ki tudom jelenteni, hogy sokkal másabb és jobb game, mint megjelenéskor. Az FPS valami még mindig megvan, 30 FPS van csak, de annyi tartalom került bele, hogy nem igaz. Na, az viszont jó. Majd ki kell próbálni akkor. Most akkor... Is everything all right, son? Kell segíteni valamit Mutárnak? Nem. Did Matthew and Fritz come looking for me? No, I haven't seen them this morning. They shouldn't be hard to find. They'll be hanging around a tavern somewhere, as usual. Valahol a fogadónál kéne őket megkeresni. Matthew and Fritz aren't drunkards. I never said they were, did I? And if I really minded you going for a beer with them, I'd have put a stop to it long ago. I was young once too, you know. And your father was no angel when he was in Kuttenberg. Of course he wasn't. You don't believe me? Ask him yourself. All right, I will. You're not a boy anymore, Henry. You're a man, and it's time to start acting like one. Yesterday you promised your father you'd help at the forge. If you made yourself useful now and then, I wouldn't mind your mischief-making so much. Goodbye. Na jó van. Hol van a fogadó? Ez annak tűnik. You can't be serious, Dutch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Kuttenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their deeds even. German counts. Traitor. Now even the Pope God be with is you, opposed Henry. to your king. I'm with you, Matthew. So such lords as What's going on here? Rosenberg
Deutsch is spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Radzik Remélem, hogy egy nagy világ lesz, egy nagy open world világ, sok-sok side talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deal will soon have nothing left to rule. Jobst had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but Goodman Deutsch, this is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. Should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up on the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge parliament. You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But throwing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Sir Radzig's sword. Mindjárt válaszolok, Come Larson. on. Throwing a few handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Na, de hát a kérdés az teljesen jó, ugyanis Switchen baromi drága volt. Viszont PS5-ön tök olcsón be lehetett volna szerezni. Viszont Switchen azért nincs olyan sok játék, amivel tudok játszani, van rengeteg, de ilyen jellegű nincsen. És ezért gondoltam, hogy akkor ilyen jellegűt, akkor ez legyen az. Én is régóta szemeztem ezzel a gémmel, de nem mertem megvenni se PC-re, se konzolra. Konzolon annyi játék van, amivel játszok, hogy nem férne bele, viszont vagy már mint PS-en, de Switch-re pedig úgy voltam vele, hogy szerintem oda belefér. Alright, I'll do it. But then you have to give me a hand with Switchen egyedül a Skyrim, ami nekem megvan ilyen hasonló játék, meg a Dragon's Connor shows money to father and doesn't want to pay. I tried talking to him, but he de így wouldn't most listen. már ez is ott van, és ez egy kicsit I olyan need more than reálisabb, words to kicsit olyan get Connor out of him, and I szimulátorosabb can't handle feelingű. it on my own. Úgyhogy kicsit más jellegű mégis. Just as soon as we're done plastering Mint a Witcher vagy a Dragon's I'll Dogma. be happy to sort Vagy a out that Skyrim. drunken oaf. Mondjuk a Skyrim is most már Let's kezd go while egyre, Deutsch is still sitting safely in the tavern. egyre survival-ösebb lenni. Már van benne konkrét survival mód. Akkor Fritzet később kérdezzük meg a lockpick miatt. Szerintem valami csibészkedés lesz ebből. Henry, I'm glad you came. Kellemes hangulata van a játéknak nagyon. So are we doing this or not? Mármint mire gondolsz? Right. Most We ez have to volt, hogy check that tényleg the van coast is ilyen. clear. Ja, izé. Why? 60 Deutsch is in FPS the módra tavern. gondolsz. But maybe you noticed after all these Szerintem years nincs hozzá that he has a Warzone. wife and a son. And that's a Vagy problem? lehet, hogy Aye, csináltak it is. hozzá modderek. Henry, you gotta lure her away somehow. Why me? Azt ki tudja milyen. Because you're the clever one. A modderek lehet, hogy csináltak hozzá.
What do you want, lad? I just went by the tavern and your husband was in there talking nonsense. I thought someone should take him home before he gets himself in trouble. What sort of nonsense? Well, he kept saying that Sigismund was right and King Wenceslas is a drunkard, that sort of thing. Some people took exception, so I thought... God almighty, the fool. Next thing he'll start on about the popes. He might have mentioned the popes too. Thank you for telling me. I just hope I can catch him before he gets into another fight. Ez jól ment. What are you waiting for, soldier? Fire the trebuchet! For king and country! For king and country, my ass. This is all good, clean, fun. Nearly as good as having that traitor in the pillory. Nearly. Now that would be sweet. That's for Sigismund. Woohoo! Eat shit, Docious. You bastards! What the fuck do you think you're doing? Hey, Hans, can't you see? We're decorating your house for you. It's like your old man was saying in the tavern about that traitor Sigismund. We're just doing what we have to do. Oh, sons! I'll make those smiles off your faces! Oh, I'd like to see you try. What are you doing here, Zbyszek? Hanging out with this poxy Deutscher? Maybe you'd like to try out the latest German fashion. Oh. Fucker! I'll make you pay for that. Most itt megint bunyó lesz. Már nekem elég volt, melyiket kell még képesre venni. What are you doing? For God's sake! Stop right now! The catch pole is on his way! Mi a baj, Szili? Johanka. Run, you cowards! And we better fucking run too. Ez az. Zbyszek, what are you doing? We don't have to run. We're on the right. Ah, yes. Sorry. It's just that's never happened to me before. Damn it, lads. What do you think you're playing at? Are you trying to get yourselves in trouble? Don't play the hero, lad. Admit what you did, and maybe I won't go to see your father, and you won't get a hiding. Stop that now. Do you think I don't know why you did it? The Deutsch may have got what he deserved, but I have to keep order in this town. Be sensible, and we'll fix this somehow. Fix it how? The Deutsch insulted the king. No patriot could let that pass. So that's why. Deutsch isn't a bad fellow, but he should drop this nonsense about Sigismund before someone torches his house. So you don't mind that we... Don't gape like a stuffed squirrel. Do you take me for a German, lover? I serve my lord, and my lord serves the king, and that's Wenceslas. But what to do with you now? The Deutsch will make trouble if I let you off. So I won't go to jail? Ha! Who'd pay for your grub? You know what? The Deutsch got what he deserved. I'll go and have a word with your father and we'll straighten it out somehow. Now clear off before I change my mind. Na jó, akkor ezt megúsztuk. Ja, egész vállalható a game, én ezt mondom.
Abszolút egész vállalható. És a Fritzet megint meg kéne keresni. God be with you, Henry. Look, it's all about the season. Just roast it with a bit of lard, the same as usual, but add some rosemary and ginger. The best thing for him. I heard it from a travelling merchant. He had it in Prague, and he said it was delicious. Here's your change. Thank you. Mixed goods, handy implements, and machines of every kind. Come on up and buy. Please the ladies in your eyes. Just come right up. Carrots and apples picked today to put a smile on your face. Usual or something else? This looks good. Implements, instruments and tools, everything for work and home. Hát semmit nem tudunk akkor elintézni kb. Sajnálatos módon. De közben ott tartottunk, hogy Mano azt írja. Csak mert ha van performance mód, pak az jó lenne, mert érted egy modern i5 10.400 procin 32 GB DDR4 RAM, meg egy RTX 2060 Super és 25-30 FPS-el döcögtetem a gémet. Ez az egyetlen felháborító a játékban. Igen, igen. He doesn't look drunk. Hát ja, lehet, hogy igaza van Warzone-nak. Hogyha a PS-en is lehet 60 FPS-be játszani, akkor valószínűleg PC-n is. Are you speak a Russian language? Sorry, but I don't speak in Russian language. So sorry. English is also just a little bit. Could do with a bite to eat. Na, hova kell nekünk menni? Hát fogalmam sincs. What did you actually do in Kuttenberg? Oh, all sorts. You had to be able to put your hand to anything if you wanted to make a living. But I was never far from iron. I'd like to see Kuttenberg sometime. I'll take you there one day, never fear. It's a beautiful city. But in the end, you'll learn the best places here by the Sasso. We've kind nobles, fertile land, and plenty of everything. And do you know Sir Radzig well? We've known each other long enough. About time. Have you got everything I wanted? When I asked Kunish to pay, he fought me instead. That bastard. You don't look too bad, though. Did you get the better of him? I'm fine, but he didn't give me the money. Ah, it doesn't matter. I'll sort him out this evening. I've no time for him now. But without Kunish's money, I can't buy those other things you wanted. Here's coin for the charcoal and the ale. I'll get it back from that mongrel this evening. Na, kaptam végre pénzt a szénre. Azért mert béna voltam, és nem bírtam elverni a csávót, aki tartozott a fatternak. Úgyhogy most szerintem a fatter csalódott bennem egy kicsit. Van egy olyan érzésem, hogy nem ez lesz az első a játékban, vagy az életében. Nem ez volt az első, de nem is az utolsó. Na jó, de akkor most legalább a szenet meg tudjuk venni. How do you like the game on the Switch? I think so, not bad, but I never play in another platform. Welcome, Henry. Just I heard about a lot of things about this game, and when I see
arrive in Switch. I ask for myself why not try on the Switch, and I try. And I make a stream. It's not bad, I think so. I see most so better game, better port on the Switch. And this is not so bad. The Mortal Kombat one, it was crazy. Így működik a biznisz. Na most akkor mehetünk vissza. Legalább ez megvan. A Cyberpunkot elkezdtem újra végigjátszani PS5-ön. Nem tervezed valamikor folytatni streambedek, de hogy nem mindenképpen rajta van a listán. De szeretném mindenképpen. De most a DLC-t mindenképp be kéne fejezni, meg amúgy az egész gémet is. Úgyhogy de, jó is, hogy mondtad. Le is van töltve amúgy a gépre. Hát ez még mindig ott van a gépen, mint folytatni kíván dolog, de hát most a Fallout is érdekel, a Tekken is baromira beszippantott, szerintem az is marha jó lett. Közben azért más játékokat is streamelek, úgyhogy nem tudom mikor lesz rá idő, de kéne nyomatni. Ja, most már tényleg azt kéne, hogy még... Have you got everything I wanted? És a több időt kéne fektetni a játékokra. I'm working on it. Tényleg And úgy how much játszani, longer will hogy... it take? Get a move on. We have to finish that Játszani, mint sword régen, 20 today. éves koromban, Or meg do you want me 10 to look a éves koromban, fool in front amikor of leültem, az Saradzic? bam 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 No, bam, I don't. dara dara dara. I'll be back soon. Mostanában már sokkal többet adok az élvezeti faktorra, és sokkal jobban kiélvezem a játékokat. Nem az van, mint régen, hogy gyorsan futás ide megcsinálni, az gyorsan, ezt, kész, ez bum bum, vége a gémnek, az jöhet a kövi. De most ezt szeretem, hogy kiélvezni. De most mit mondott az öreg? Mit kéne csinálni? About time. Have you got everything I wanted? Not yet. I'm working on it. And how much longer will it take? Get a move on. We have to finish that sword today. Or do you want me to look a fool in front of Saradzic? No, I don't. I'll be back soon. Akkor ennyi több segítséget nem kapok Fatertől. Ennyi volt a mag segítség. Úgyhogy most már magunktól kell megoldani. Hát akkor megpróbálom még egyszer megverni ezt a csávot. De most már végül is... Hát de még pénz, az fog kelleni. Na nézzük, mi kell még akkor. Hey, Henry's come to see us. Got it for you right here. Ez a fogadó, nem? Here we are. God save, my lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? Your beauty, of course. Oh, noble sir. I'm as honored as any simple maid can be. And apart from my beauty, what else might your worship desire? I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course.
Nekem az a játék tetszik. Azt kell mondjam. It's on me today. Közben kérdezik, You hogy can do you pay me speak back this Czech? evening. Don't worry, dearest. Sorry, no, I don't speak Czech. I am a Hungarian Oh, guy and the wow. Hungarian I language do is hope so. very different. Thanks. And I just speak a little You'll have English something to look and forward to more this little You too. Deutsch. Oh, by the way, that But my English is shifty little bit fellow is better. asking after you. Maniac? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of És it. akkor írja Warzone, én is I'll be ugyanígy happy vagyok, when minél he's jobban gone telik az for idő, good. annál kevesebbet tudok játszani, de hát what ez in ilyen, az heaven's embernek name van a are you up kötelességei, to with amilyen him? sajnos vagy nem sajnos, promised de to az ilyen teach me how to hobikra már use a nem jut sword. annyi, What use would that be to you? amennyit Enough. ő szeretne. You sound just like father. I'll be going now. See you this evening. Hal, I've got something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite, Savior Schnapps. Really? You're an angel. I hope you'll thank Nem baj, me én azért properly próbálok időt szorítani. That I will. Mindig egy kis gémre, de tény, hogy sokkal több játék is van, mint régen. És tényleg egyszerűen ma már lehetetlen az, hogy minden játékot kipörgessek, amit szeretnék. De legalább egy kicsit tudok velük játszani, és azért már az is valami. De persze az lenne a teljes, hogyha ki is tudnám pörgetni. De hát egy ilyen játékot, aminek ilyen 100 óra minimum a játék ideje, az hol Witcherbe is még jó pár évvel ezelőtt még volt időm belerakni 1400 órát, most már sehol nem lenne. De remélem, hogy még azért én vissza fogom hozni ezt az időt magamnak, már én szerettem ezt az időszakot, mikor volt időm egy offline RPG-be 1400 órát belerakni. Azt úgy éltem. About time. Have you got everything I wanted? I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the A inscription mean? grafikája is a játéknak, legalábbis a videók mindenképp. Doesn't look like Czech to Az me. átvezető. Latin, maybe? Lord Radzig De ordered it. maga a játék is egész tűrhető. This will be the finest Abszolút sword I've ever élvezhető. made. We got the charcoal. Írja Black Good. Wolf, tudom, Fire up mert the ezt forge. Warzone én is úgy Put it all vagyok, mint together. te, legalább 5 projekt félkész állapotban van. Hát igen, ezek szomorúak sajnos. És mindig csak a munka, meg By the way, someone paid me a egyéb call. kötelezettségek. I reckon you might know what it was about. Kinek mit adott az élet, mint kötelezettséget. Not sure. De ezt valóban el kell Really? végezni. Because I'm pretty sure Ez tény, you ezzel and nem your lehet friends vitatkozni, threw dung at akármennyire is nem Deutsch's freshly tetszik. whitewashed house. De ha He was megnézzük here with ebbe the az catchpole időbe is, earlier. ez a játék It was például not a azért friendly érdekes, visit. mert nagyon What got hasonlít, into you, Hal? hogy valóban hogy éltek abba az That időben az Deutsch was emberek. talking treason in the tavern about És hát, ha Sigismund and the megnézed, king. itt is mindenkinek He folyamatosan got what he dolga deserved. volt, csinálni kellett valamit. Got what he deserved. Itt did már he? a hobbi fogalmát sem nagyon ismerték az emberek. You can go and clean up the mess you made Tehát and hobbi apologize nem to nagyon him. létezett, mert mindig a dolgokat kellett csinálni. I have a trade to run. The German pays well. And having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. Hát So you igen, a think it's fiú is right to let többre traitors vágyik, úgy speak ill of érzem. our king? The Ha boy jól gets értettem, caught, aztán making a lehet, fool hogy of totál himself, félre and he still hasn't learned his lesson. értelmeztem. So Deutsch spouts rubbish and war. You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. The furnace is ready.
Bocsi, csak meg kell írnom valamit a chatre, egy próbaképpen. Aha, jó. I'll heat it up, and when I take it out, tehát írja you válaszol, slip ez the a grip game on so tök it fits hangulatos. exactly. Igen, amúgy You know what you're nekem doing. is nagyon tetszik. Igenis pont a hangulata miatt. Nagyon visszaadja ennek a világnak a hangulatát. Igen. Na mindjárt kész a fegyó. Kíváncsi leszek, mi lesz. Tuti, hogy lesz valami csúnya csavar. Én attól félek, hogy itt nem fog tetszeni a kard, akinek készítik. Good. És meg fog jelölni a fatert. Van egy ilyen rossz előérzetem. De reméljük nem ez lesz. That's it. Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Volt hobbi, jutott is rá idejük, azt úgy hívták, hogy... És most várjuk a doppergést. Az volt a hobbi neve, hogy szex. Fogadjunk, erre gondolsz. De nem biztos. Father, why did you leave Prague? Milyen próba? Csak Who az, ever heard hogy... of a master swordsmith making horseshoes Most in az a village? OBS-en nézem a chatet, mert lemerült a telefonom, és kíváncsi I had voltam, my hogy reasons, Hal. ha beírok valamit, akkor azt... And here I have your mother and you. Why would I want any other meg, hogy life? milyen későn jeleníti meg. És az You volt a remember próba. Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Valami ok kelleni fog, hogy miért fogja elhagyni ezt a családi dílt. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose life is born only once a 1,000 years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. És kész a kard. Hát jól néz ki, azért meg kell hagyni. És valóban tényleg nagyon hangulatos. Nekem is nagyon tetszik. És olvastam is, hogy nagyon sokan írták, amikor megjelent Switchre, kommentben, hogy rohadt jó a játék. Tehát nem simán jó, hanem rohadt jó. Indeed it És is. csomóan írták ezt. The Lord be with you. My Különböző father sent me emberek. for those nails. Good day to you, Igen, Teresa. de biztos, hogy van valami. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. És eddig a hangulat az tényleg elég erősen hozza. Az elvárásokat. Na. Henry, are you all right? Persze, hogy jól vagyok. Ha ilyen csinos menyecskét látok, mint te. Na, hova megyünk? Tereza, mit kell csinálni? Henry, are you all right? Persze. Szögeket kéne adni ennek a Terezának, jól értem? Nem biztos. Szébior snaps is van, tessék, az fog kelleni. Bandázs is. Úgyhogy most itt begyűjtök mindent inkább. És akkor vissza Terezához. Tereza!
Hát írja, hello mindenkinek, de képzel, pont ezt a gémet tolom most én is, csak PC-n nagyon tetszik. Tényleg? De jó. Ez micsoda véletlen, mi? Na, én meg képzelni, meg Switchre vettem meg, mert nemrég megjelent, és hát régóta szemeztem már én is ezzel a játékkal. És óriási. Nagyon az elején vagyok, amint látod, de óriási, már most nagyon tetszik. Úgyhogy egyelőre nem bánom, hogy megvettem. Elég drága volt. Nem volt semmi akció rajta, és így volt 60 euró. Maybe we'll see each other there. Nem volt olcsó. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Nem volt olcsó, de szeretem, amikor ilyen nagy terjedelmű gépek viszonylag csak kicsit lebutított grafikával kerülnek át. Fine lass, eh? Yeah, jó az öreg, bírom. Now stop staring at her and come and see this. Jó a stílusa, It's time for the trial by fire. Úgyhogy nekem is tetszik, Máté, a játék. Úgyhogy örülök, hogy te is csapatod vele. Neked mi a véleményed róla? Ja, írtad, hogy ez nagyon tetszik. Jó, örülök, mert nekem is nagyon tetszik. És azt nem tudom, tudod, de fog jönni a második része is. Azt hiszem, akkor meg már majd megjelenéskor szeretnénk csapatni. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. És azt mindenképp megjelenéskor. Ja, én most játszok vele először, Máté, igen. Igen, abszolút. Abszolút most játszok vele először. Nem is tudok róla semmit. Annyit tudok róla, Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Let him try it. Várj egy picit, mert ezt tetszik. Most egy kicsit erre kíváncsi vagyok. You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sure. Nem az lett, amit gondoltam. It's been an honor, Sir Isvan. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them? Meet. Do you have to keep going on about it? Then you've no need to learn swordplay. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Ajaj. Ne.
ezek? Ez a Sigmund? Vagy a Siegfried, vagy az István, vagy melyik ez? Ez a Charles lesz. Jaj, more! Húgósokról vannak valami. Egy ilyen kis falura. A civileket is szedik. Listen to me, Hal. Listen carefully. Take the sword, go into the house, grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. That's awesome. Quickly! We have to close the gates! Move! Come on, we're closing! Move it, people! Come on! We're running out of time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the gates! Get running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Bekösd ez a Harry. Get through the gates! Ez komoly. Picsába. Ettől féltem. Ne, még Mutárt is megölik. Jí, bazd meg. Hát azért el kell morzsolnom egy könycseppet. Szegény Henry. Hát ez szar ügy. Saját szeme láttára. Come on, Hal! You can still make it! Run! Ez kegyetlen volt. Ebből bosszú lesz. Find a horse! Ride to town, Burke! Tell them what's coming! Warn them! Run by the moat! There's a path down there! Szívsebés sárkány. Melyik? Az a izében van, tudod? Dragonstone-ban. Ne keverjük, tudod. Na, hát ez most azért annyira nem lepett meg, de nem vártam azért ekkora fordulatot. Jó megcsinálták. És sem van kardunk is. És az egyik objektívot nem sikerült megcsinálnom. Azt a rohadt. Nagyon jó a játék. Ez most ölni akar? Ha ez meg fog ölni. Hagyjál már, várjál már. Hát ez... Én azt hittem, hogy itt izé van, béke van, meg szeretet. Van kardom? Kéznél van egyáltalán? Nem. A rohadt életben ez meg itt le akar kaszabolni. Le... Puszta kézzel nekik kéne, nem. Lehetetlen. Ki is hajol. Hol akar? Nincs itt kard. Beszarok. Akkor tűzünk a faszba. Akkor fussunk. Meneküljünk. Ez most így nem fog menni nekem.
Meg is öltek. Hát az baj, nem tudom folytatni, meghaltam. Ezzel nem is tudom, melyik mentés volt. Na mindegy, amúgy is mennem kell. 8-kor beszéltünk egy másik streamet. Úgyhogy elvileg 8-kor meg Projekt Zomboid stream lesz. Úgyhogy hát ezt viszont fogom csapatni ezt a gémet, ez rohadt jó. Úgyhogy ezt mindenképp. Most hol vagyunk totál az elején? Mert most nem kezdtem el újból. Van egy olyan érzésem, hogy igen. Ja. Jó, hát akkor srácok, akkor ez a hardcore mód, ez tényleg nem egyszerű, de nagyon tetszik. Úgyhogy fogom még ezt csapatni mindenképp, és ez a hardcore mód tetszik igazából a legjobban benne, hogy ilyen nehéz is a játék, úgyhogy föl kell nőni a feladathoz, de mindenképp érdekes. Igen, Manu is írja, hogy érdekes játék volt ez. Igen, szerintem is. Köszi a streameddek, én köszönöm, hogy itt voltál, és Manu meg Warzone-nak is köszönöm a segítséget. Ugyanúgyan. Úgyhogy marha jó ez a játék, nekem nagyon tetszik, úgyhogy én fogom ezt csapatni. Úgyhogy nektek is ajánlom, aki esetleg még nem játszott vele, mert ez tényleg mindenképp egy olyan kategória, amit érdemes még Switchen is megnézni, mert Switchen is tökre játszható. Moddal lett 40-50 FPS, eddig jó, nem is gondoltam erre, írja Mano. Na tessék, de jó, ez tök jó hír, látod Mano? Mik ki nem derülnek itt, ne? Na, de én viszont el kell, hogy köszönjek srácok, mert hamarosan még egy stream kezdődik, úgyhogy tök jó volt. Én nagyon éltem ezt a gémet, úgyhogy szeretném folytatni, és kíváncsi vagyok, hogy hol lehet majd eljutni benne. Viszont legalább mi is az elejét meg tudtuk nézni, és tényleg le tudjuk vonni a konzekvenciát, hogy mennyire jó a game vagy nem, és számomra jó kategória felé hajlik. Na köszönöm, hogy itt voltatok, vigyázzatok magatokra, jó pihenést, és remélem találkozunk a következő streambe is. Sziasztok! Back out!